Sziasztok, én Melon Hunter vagyok, és ez egy szerver életes videó sorozat lenne, amit én elkezdek. Mester MC szerver 1-en, és akkor most így elkezdek építkezni. $10,000 kezdő limitem van, amivel gazdálkodhatok. Ja. Azért vagyok Wassetben, Andiassetben, mert volt egy barom, hogy elkezdtem vágni a fát, és hogy fatelepen van nincs PvP, de le van tiltva a god, meg ilyenek, és alám rakott egy vödör lábát. Ott elhaláloztam. Aztán ideges lettem, azt lehívtam egy perkit potit, és akkor nem tudott kinyírni, pedig próbálkozott. Oda. És nem laggolok. Életem legjobb idje. Nem laggol. Előbb az volt a furi, hogy elkezdtem csinálni a videót, megnyomtam, hogy F12, és kirakta teljes képernyőbe a mesteremcit, aztán rájöttem, hogy azért, mert az F12-re van állítva a teljes képernyő, de hát elég ijesztő volt. Így. Hát, nagyobb lesz. Jó, azért van egy kis blokklagom, de az nem vészes. Hány FPS-en van? 30 FPS-es sem megy. Megy egyáltalán? Megy. Nem tudom, mitől megy ilyen jól. Mindegy, nem akarom elkiabálni. Na, így egyelőre jó lesz, egyelőre hát nem egy ilyen nagy óriás az, de egyelőre jó, mert kevés a kezdő limitem, aztán besülök a végén, hogy ez vajon így jól néz ki? Hát, megnézem más textúra. Hát inkább nem, szerintem jó így. Na. Hát ez jó lesz, akkor veszek ilyet. Hoppa. Jó kedvében van a gépem. Úgy tűnik. Hoppá, ide nem kell. Hopp, nem törölték le, király. Majd venni kell olyan izét. Alig maradt már. Sima ilyen homokkövem. Hogy van rá a pénzem. Egyelőre. Aztán meg majd azt akarom csinálni, hogy a fölösleges cuccokat a többiektől, vagy a többi játékostól elkérem, vagy azt csinálom, hogy a telek másik oldalába lefúrok egy nagyon mélyes lukat, és ott kiások a földet, azt meg eladom. Hát ez jó, azzal jól lehet pénzt keresni, de hát elég noob ötlet, hát de megérős, mert jön vele a lóvé. Na akkor így lesz majd egy ablak. Ablak. Így. Ilyen. Hoppa. Hoppa, nem tudok futni. Megoldottam. Hát egy kicsit hangos a billentyűzetem.
Hát az ege nem azt tudom, hogy hangos, de az nem érdekel. Én nem fájt. De nagyon el kell majd bennem piacra. Akarom, hogy mindenhol középe vegyem, mert az úgy nem szép, hanem középen van. Hát, hogy elég lesz. Hát, ennyi elég is volt, és még maradt 2. Akkor lehet, hogy még valami majd ebből fog készülni. Itt lesz az ajtó. Akkor megyek piacra. Akkor kell nekünk üveg. Kicsit lejjebb ment az FPS-em. Emerald. De jól néz ki. Na, hol van az üvegem? Akkor ilyen üveg lesz. 150? 32? Hát, na jó. Per home. Epló. Szép gyönyörű házam. A szürkés árnyalat nem rossz igazából. Hát tetszik ezzel a színnel. Itt lesz majd egy ajtó, amit nem fogok venni, hanem majd kraftolok. Ennyi. Hoppá, nézem, hogy mindjárt lejár az időm. Gyorsan csinálok egy crafting table-t. Várjál. Nincs semmi a virtuális ládámban, jó? Akkor... Ó, mennyi föld, ez honnan jött? Én amikor ezt kiástam, lehet. Na, akkor csinálok egy ládát, hogy azért legyen láda. Tök menően néz ki a láda benne. Na, így néz ki a kezdetleges házam. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, iratkozz fel, ha nem tetszett, akkor is iratkozz fel. Szevasztok!